Sziasztok! Én ismét én vagyok, és ha minden igaz, akkor folytathatjuk a Hogwarts Legacy-t. Hát csináltam file ellenőrzést is, ürítettem shader adatbázist, úgy néztem, hogy ez végül oldotta a problémát részben, de majd meglátjuk, hogy valójában segített-e, avagy sem. Aki szeretné elolvasni a figyelmeztetést, az most megállíthatja és elolvashatja természetesen. Előkészíti a shadereket, de hát nyilván ilyenkor csak ilyen minimálisan nyúl bele. De most látszik, hogy az FPS is másképp viselkedik. Látjuk, hogy mit sikerült. Ilyen KFC szeretné, hogy vegyek tőlük kosarat, természetesen ezen el fogok gondolkodni, köszönöm a felvetésüket. Hát igen, ez eltart egy darabig most. De ha minden igaz, a kép jó, minőség kiváló, talán nem is akadunk. Így van, és most jön a töltőképernyő. Direkt mozgok, hogy lássam, akad-e a fejem. Mert előzőleg akadt, még a kamerakép is ilyenkor. Most nem akad a kamerakép. Ez nem jelenti azt, hogy be fog tölteni, persze, de most nem akad a töltőképernyő sem, úgyhogy talán... Hopp, most megakadt. Nem, megy tovább, jó. Oké. Jó. Szóval ott tartottunk, hogy megyünk az Arthur Plumleyhoz, vagy Plumleyhoz a kincskeresés kapcsán. A virtuális szinkronizáció az nagyon hiányzik. Szét akar esni a kép. Bocsánat, vertikális szinkron, beszélek itt virtuális szinkronról. Függőleges szinkronizáció. Mehet 75-ig a FPS-ünk amúgy. Mert 75-ös a monitoré. Úgyse fog 75-ön döcögni. Egy is szét akar esni a kép, úgyhogy a vertikális szinkronunk nem túl jó. És ennek nem örülök, mert nem azért van vertikális szinkron, hogy szétessen a kép. Oi, can you help me? Jó? Hello, were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Following a Hogwarts treasure map. Érdekesen hangzik, Count de me in. valami nem stimmel. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Achióval lehet. Ja, azt tudom, hol van.
akkor itt jöttünk föl, és ott volt valahol a szobor is, ugye? Erre? Nem jó fele jöttem, de nem ez a lényeg. Itt is van egy vég. Itt semmi nincs most. Jó, tehát az irányunk nem volt jó. Ez volt itt a tanterem. De nem is ezt akartam, valami nem tetszik a grafikával, most megmondom őszintén. Ablakos teljes képernyő. Lehet át kéne kapcsolnom sima teljes képernyőbe. Vagy megpróbálom a FSR-t. Kiegyensúlyozottban. Felskálázást, azt följebb húzzuk. Felskálázás élessége. Látószög. Jó. Hát... FPS-ünk az nagyon ramas lesz. Így is, úgy is. Ez nem teszi jót neki. Amúgy a függőleges szinkron, azt tudom. Lombozat. Jó, hát az... Mehet közepesre minden olyan, ami nem fontos. Árnyék nem kell. Textúrák legyenek szépek, meg a látótávolság legyen már ultra akkor. Ó, a vertikális szinkron nagyon meglátszik. Az FPS-ünknek sem tett semmi változást. Hát igen, sajnos ez ilyen. És ha FSR egyre tesszük, legyen ultra minőség. Na, itt nem jó fele jöttünk akkor, mert ugye itt lejjebb kell menni. A FSR az sokat ront. Jó. Akkor legyen közepes. Közepes. Legyen minden közepes, jó? Köszöntem. Alkalmazzuk. Jó, ezt semmi. És simítás. Próbáljuk meg magasan, nem tudom miért lett kikapcsolva. Ja. És a függőleges szinkron nélkül nem jó, mert szétesik a kép, hát hogy néz már ki. Hopp. Revelio. Hol volt az a szobor? Nem erre volt valahol? Még mindig lejjebb van, ja. Ó, de jó. Keresnek egy Na, itt vagyunk. Na, hát ez ilyen marad a kép, úgyhogy... Ja, itt van.
Igen, és itt mutatta, hogy le. Rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Gondolom erre le. Ja, aha. És az udvar. Igen, és ott a túloldalt. There's the fountain. I'm getting closer. 40 FPS. Mi a fenét kéne átállítanunk, hogy jó legyen. A felvételnél csinálja ezt csak egyébként itt szinte. Mondod a T alacsony. Megpróbál... nem. Ez így... Nincs is teljes képernyős mód benne az a hely egyébként. Jó helyen vagyok? This stairwell looks promising. My family has a lineage. Revelio. This looks like the portrait from the map. Now, where's the treasure? Here. Wow! Aha! There was a doorway hidden within the portrait. I wonder what came of Arthur's search. Autentikus történész egyenruha. Itt is van egy ilyen, de... Lumos. Az hol van? Showing off as a mother. Sphinx szobor. Szerűség? Nem láttam még, vagy ha láttam is, nem emlékszem rá. Ó, ez zárva van. Revelio. Itt van egy ilyen szekrény. Zárt láda. Egy harang? Ja, de azzal nem érek sokat, ha levioszózom. Nem tudom mozgatni. Ja, hogy odavaló. Onnan hiányzik egy harang. Jó. Most följövök ide. De... Ó. Mit találtam? Sötét napellenző kalap? Ez lehet, hogy érdekel is. Abban a pillanatban. Nem elég boszorkányos. Marad ez. Mármint, hogy ez megy. Csak a dizájnra van ez a boszorkányos is. De ez menőbb. Ez megy ez a ruhához. Jó, hát legalább ezt is megszereztük. Jó. Ó. Hát ez... belépés. Oké, beléptünk. Megetettem magam egy botanikai ezüstlevelek. Itt nincs ajtó. Milyen torony ez? Vék a szobor, ami meg ez. Miket nem találni itt, te úristen. Na, hát jó, úgy néz ki, hogy az FPS-ünk az ilyen a videófelvétel miatt ilyen stabil 40-50 között. Már néha fölmegy 60-ig is. Nem tudom ez mitől változik. Talán az FSR 2-vel tudom egy kicsit még ezt javítani, de várjunk, effekt minőség. Anyagminőség.
lehetne magas. Köd, az nem annyira fontos. Meg az égbolt sem. Meg a lombozat is lehet vacak. Az autófeldolgozás minőség, meg az árnyék sem lényeges. Textúrát viszont azért magasra dobjuk már föl. A látótávolság jó lesz közepesnek, karakter minősége viszont magas. Na. Egy ilyen szekrény is, de mondjuk kulcsot nem láttam. De most így jól nézünk ki szerintem. És hát 40-50 FPS jó az nekünk. Keresnünk kéne egy olyan kulcsot, de nem láttam sehol. Eddig még. Revelia. Ez meg van nyitva, jó? Ja persze, hát csak kijöttünk az udvarra. Kicsit a távoli dolgok homályosak, de nem baj. Annyi beleférsz talán. Röhely ez a teljesítmény. Anyag minőséget én továbbra is azt mondom, hagyjuk magason. Effektek. Hát jó, azért az maradjon közepesen. Textúra akkor lehet közepes, karakter lehet közepes, na. És akkor próbáljunk meg egy FSR-t. Minőség, legyen kiegyensúlyozott. Na, hova kell menni? Ja, erre. Na, most rosszabb, mint volt. Komolyan mondom, az FSR sokszor ront a helyzeten. Még egy dolgot gondoltam, hogy lehetne állítani, csak ezt menet közben nem biztos, hogy érdemes. Igen. Igen, igen. Jó. Hát megpróbáljuk így, hogy változik-e valami. Úgy lehet, hogy a globális megjelenítővel van a baj. És a kijelzővel. De ehhez újra kell indítani a játékot, ha ezt most átállítom. Eddig ezt kell csinálni vele. Úgyhogy akkor most egy pillanatot kérek még. Hát sajnos ez vele jár. Mentsünk egyet ide, második slotba.
Jó. Ez az. Hogwarts Legacy sajnos lassan áll le, úgyhogy megvárni is nehézkes néha. Olyan szinten lassan áll le, hogy le se áll egyébként, tehát úgy kell kiadni neki. Külön. Hát megpróbáljuk. Így. Kíváncsi vagyok, változik-e valami? Jó, hát itt 60 FPS van a menüben, igen, vagy hát a elején. Jó, hát nem arról van szó, hogy játszhatatlan, de azért jobban szeretném, hogyha egy kicsit minőségibb lenne a dolog. És hát sajnos minden indításnál végig kell várni ezt a csíkot is, sőt, van olyan indítás, sokan azt hiszik, hogy egy bug és lefagy a játék, mikor ilyen hosszú ideig fekete képernyőt nézünk, de nem. Az nem bug, az úgy van megtervezve, mármint, hogy nyilván nem így tervezték, hogy fél órán át fekete képernyőt kelljen nézni, hanem elindul előbb-utóbb. Tehát egy darabig nézzük a fekete képernyőt, és egyszer csak elindul a játék. Olyankor nem tudni, mit csinál, nem ír ki semmit, nincs semmi a képernyőn. Indításkor fordul elő, bár ezt elvileg kipatchelték, de nálam is előfordult tegnap is, mikor indítottam először, itt várakozott egy csomó ideig, mire nagy nehezen elindult. Úgyhogy kéne egy kicsit fejleszteni rajt, de összességében jó, hát eddig még jók vagyunk. Most meglátjuk, hogy a töltőképernyőnél lesz-e valami, hogyha mozgok. Nem úgy tűnik, mintha akadnék, bár egy kicsit morzsálódik a fejem, már úgy értve, hogy a minőség romlik töltés közben. Talán nem vészes a dolog. Jó, hát töltőképernyőn egy FPS, az mondjuk egy elfogadható arány. Csak töltsön be! És mit látjátok? Most még a képminőségünk is egész tűrhető. Szerintem javult. Ellenben az FPS-ünk az nem javult semmit. Jó, hát akkor... a tükröződés viszont most mintha jobban is néznek ki, mint előtte. Jó. Az FSR meg, mint láttátok, az egy fabatkát nem ér. Tudom, ki találta ki. Tradition in my family. Made any progress with your treasure map? Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse. Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield anything interesting. Nézzük, van-e még mellékes küldink, vagy... Itt... Nincs. Ott van. Ja, az nem érdekes, a házládás. Nagy terem. Nyilván nem egy érme van, tehát most nem fogok azért visszamenni terembe, hogy az érméket
Jó, ez asztronómia szágyban van. Hát... Mi van ahhoz közel? Ez az alsó talán közelebb van. Nehéz kiigazodni amúgy a térképen néha. De ezért jó, hogy 3D-ben forgatható, mert így látszik a magasságbeli különbség is a pontok közt, és gyors utazásnál ez nagy előny. Ellenben meg kell fontolni a gyors utazást, mert ugye az egy töltőképernyővel jár, ami meg FPS vesztés, de ez nem lenne feltétlenül baj abban az esetben, ha nem dob ki. Ugye tegnap ez sajnos előfordult. Úgyhogy óvatosnak kell lennünk, lehetőleg spórolni a töltőképernyőkkel, de így is úgy is lesz. Na, lesz valami, vagy nem lesz valami. Eleve ezt a váltogatást a töltőképernyő közt nem tudom minek, ha ezt nem tették volna be, már az is segítség lenne. De nem baj, működik, jó. Mindig nem tudom, hol van az a... Itt a WC-ben nincs. Hát vagy fölöttem, vagy alattam van. Az, akivel beszélnem kell. Ez a láda, az... Ez is le van lakatolva. Hát ugye vagy fölöttem, vagy ez itt. Van teker? Vagy volt csak el... Olvastam, itt sincs tekercs. Itt meg voltunk bent. Nem tudom, az a jel az kinek a... Várjunk csak. Erre mutatja. Ja, mert Fig professzorhoz jövünk tényleg. Itt nála semmi érdekesség. Ó, de van. Pénz. Kiraboltuk Fig professzort. Fig processzor. Na. Aludtam egyet a szőnyegén, fel se tűnnek élek szerint. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Serona and the patrons of the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit, before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Jó. A fiola titka. Hát az az igazság, hogy mivel különösebben nem tudok dűlőre jutni a játékkal, akkor visszarakom magasra az egészet, anyagminőséget
Ultrára, ködött közepesre, égbolt közepes, lombozat közepes, az nem fontosak, árnyék közepes, és akkor elvileg így. Ugyanúgy nem fog változni semmit szinte az FPS, ezt garantálom. A másik oldalt. És nem. De mondjuk a grafika sem, tehát hogy... De, nagyobb az FPS, nem, most lecsökkent megint. Egyszerűen nem függ a grafikától. Lehet, hogy 4K felbontáson máshogy viselkedne, de... Ja. Piroiníciót kell megtanulnom, hát... Az se rossz. Nézzük. Nem kéne sokat töltőképernyőznöm, de nem baj az. Hát ugye az a baj, hogy 4K monitorom nincsen, azért nem is csinálok 4K-s videókat. Arról nem is beszél, hogy milyen izmos gép kéne ahhoz. A mostani gépem sem olcsó és sem gyenge, és megküzd. De az a durva ezekben a dolgokban, hogy sokszor egy régi játék jobban néz ki, mint némelyik ilyen next gen már bocsánat, hogy így fogalmazom, és gépigénye meg iszonyatos ezeknek, és a régi játékoknak érdekes módon nincs. Nem is kell olyan nagyon régit nézni, most azt vesszük, itt van a Final Fantasy 7 felújított változata, hát a grafikája szerintem fenomenális, jól néz ki, minden benne, a textúrák, a hangulat megvan, mit tudom én, jó, nincsenek benne nagy nyílt terek, de azért akarnak benne elég jó bejárható területek. És basszus, ultrán, maxra húzva mindent úgy megy, mint az álom. Na beszéljünk. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Tesse értem, You know where angolul to find me once Incendio, you've finished. ami ugye latinul van, és valamiért Seems crossed ones isn't úgy as secret gondolta as it's a believed to be. fordító, aki a könyvet fordította, hogy piroinícióra kell fordítani a tűzgyújtó varázslatot. És nem értem, hogy miért, de a többinél is az invito kellett az accio helyett, mert az accio az ugye nem volt eléggé angolos. Tehát konkrétan a magyar verziójában a Harry Potternek angolosítva lettek a latin varázsigék. És erre nem tudok rájönni, hogy miért. Tehát, hogy idegen nyelvről idegen nyelvre fordítanak egy harmadik nyelv kedvéért. Ennek semmi értelme nincs. Nem akarok itt szőrszálhasogatni, vagy akármi, de tényleg. Tehát aki fordította Harry Pottert, tehát az nem tudom mit szívott, de nagyon sokat. Ja, most esik rá, hogy a párbajtba kell nyerni. I know, Sebastian, I know.
Na, Hello, gyakoroljunk Lucan. egyet előbb. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Persze. That would be wonderful. Be sure to Főleg, cast ha all tudom your is a spells before the dummy varázslatokat. lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Na, nézzük. Aha, eddig jó. Excellent form. Good one. Jó, igen. Konkrétan most csak megmutatja, hogyan kell kombokat használni. Ami I'd say annyira that's nem enough practice. necces You looked good out szerintem, there. adja magát. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Jó. Most nyerni kell Hello, két Lucan. menetet a Is the next párbajklubban. round of crossed ones all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Menő lenne partner I'll be nélkül doing solo. megpróbáljuk. Then let's get to Ez it. kemény lesz. Ready Yeah. to get thrashed? Ha most nem vernek el, akkor Apologies in soha, de advance. 3v1, ez igen. Prepare. Vagy de hülye vagyok. You're better than that. There goes my wave. Don't shy away now. Act like a winner. Leviosa. Mind the one. Ha tökéletesen használom a perit, akkor visszaverem a varázslatot. Come on. Prepare. Jaj, nem ezt akartam. Kaptam azért egy-két Pity more people találatot, can't de watch the duels. ez kemény volt. Ez jó volt. Bravo. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. Ez igen. Nem figyeltem az FPS-t arc közben, de szerintem egész jól ment a dolog. Nem akadozik a game, úgyhogy jó. Na most.
Bíró iníció. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Jó. Concentrate, and keep your wand steady. Bíró iníció. Valójában Incendio. Ezt se értem, hogy... Ja, és most kaptam meg a menüt. Ja, meg kell nyitni a többi sort. Azt hogyan, az más kérdés. Jó, tegyük be ide. A reparót ritkán használjuk végül is. Feel free to practice in the classroom before you go. I've set up a few targets for you. Getting it. Keep at it. And incinerate yourself. Nem tudom eltüntetni azt a... Nem tudom eltüntetni onnan azt a szöveg üzét. És vissza kell mennem Fig professzorhoz, na jó, nézzük. Az még a térképen is ott van, de jó lesz ez így. Az mi? Örülök, hogy oda bugzott. Jó, mindegy. Nem tudom meg, hogy mi a jutalma a mellékküldinek. Ez mi? Egy golymókkal. Nézzük meg. Csak eltűnik onnan az ablak. Mi az a golymó? I wonder if you might be able to help me with a small, project. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. Sárkánnyal azért nem nagyon szálltunk szembe, de... I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. They're adorable. Why would you be afraid of a puffskein? They seem adorable until one sticks its tongue up your nose. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskein Dunkeen. Oh, I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore.
I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate Nagyon it. bátor vagy, Come and beküldesz find me engem, if you és get utána te proof. viszed el a I shall be babérokat, forever hogy in your ott debt. voltál. Jó. Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. Igen, viszont mielőtt még bármi történne, csinálunk egy ilyet. Vagy hát nem tudom, elpróbálok gyors utazni, hát ha az... hol a térkép? Itt van. Hát ha az helyre hozza. Hogy tudom mozgatni ezt a térképet? Csak forgatni lehet? Hát... Oda nincsen, ezek szerint. Jó, megpróbálunk oda teleport. Na, most nincs ott az ablak, hát remélem a betölt se lesz ott. Ez hihetetlen. Oda vágja nekem az ablakot. Azt sem tudom, mi jutalmat kapok ezért a mellékküldiért. Hát nyilván az a legfontosabb, hogy mi a jutalom. Mert megtanulhatok egy új mágiát, jó, itt mondjuk nyilván ő nem fog nekem új mágiát tanítani, de lehet, hogy új ruhát kapok, lehet, hogy valami mást, ami hasznos. De tényleg van új pálcaszkinünk. Vagy hát nyél. Megnézzük, az milyen. Az is jó ötlet, hogy a pálcát is testre lehet szabni egyébként. Azért mondom, ez a Hogwarts Legacy olyan, mint hogyha összepróbálták volna gyúrni. Hát mégis a történet se rossz, de összegyúrták a Harry Potterben található jó dolgokat egy játszható játékkel, ami amúgy élvezhető. Jó sztorit is tettek alá, a harcrendszer is jó, tehát maga a játékmenet is nagyon fasza. Tűnt az ablak, ez az. De nyilván nem az igazi. Na, idekint úgyse nézhetünk körül nagyon, vagy nézhettünk eddig. Nézelődök, hát ha látok valami érdekeset, de... Gyanítom, itt az udvarban annyira nem... Chillingel itt-ott. Ájha. Incendio. Hát ez nem... Revelio. Nem hagyja meg. Búdongók, repülményű sorok, olyan szirupot termelnek, kevésbé melankóliát okoz. Csalánnal táplálkoznak és sötét félrees helyeken élnek, akkor sajnos megferdezik a make-up-tárokat és pusztító hatást gyakorolnak a mézre. Rebellion. Csodálatos. Incendio. Ezt nem lehet meggyújtani, vagy nem tudom, ez mi ez. Revelio. Itt a sarokban nincs valami eldugva, vagy itt nincs is sarok? Nincs. Jó. Oh. These dry vines are one spark away from becoming kindling. Igen. Értem, hogy mit mondasz. Jó, ezt még nyilván nem lehet használni, gondolom. De valamire biztos, hogy jó lesz.
Incendio! Rejt egy gyógynövénytanfolyosó. Hát nézzük. Egy újabb kihívás. Jó, mondjuk itt elvileg csak növények lehetnének, szóval... Jól látom, hogy néha akad a kameraképem. Jó, mindegy, inkább a kameraképem akadjon, mint a játék, szóval ez nem akkora probléma. De legalább a szín most egész tűrhető, tegnap nem volt ilyen jó. Úgy néz ki, hogy mikor milyen kedve van, vagy nem tudom mitől függ. Hát igen, lehet, hogy kéne már egy profi kamera. De hát ez is jó egyenlőre. A célnak megfelel, semminél jobb. This must be the entrance to the hidden herbology corridor. Annyira nem vagyok Devil's profi Snare videós, hogy... seems to thrive in darkness. Perhaps it doesn't care for light. Aha. Ördögkurok. Jó, hát ezt aki látta a filmet, az úgy is tudja. Jó, várjunk csak. Fölmegyünk előbb, megnézzük itt mi van. Incendio! Ah. Egy új sáv. Amit nem tudok fölvenni. Várjunk, mi volt még, amit nem tudtam, mert szinthez volt kötve? Szemüveg? Na, ja, ezt meg akartam nézni tényleg. Ez szerintem jobban néz ki egyébként, de ugye ízlések és pofonok. Ja igen, ezt nem tudtam fölvenni. Még mindig ronda. Melyik volt az, ami... Ja, ez ilyen elegánsos. Aztán majd is váltunk stílus, csak idő kérdése. Jó. Na, azt hittem, le se tudunk ugrani. Lumos. Incendio! Ott is van egy. Incendio! Seems the devil's snare was protecting a chest of some kind. Nem érem el, de... I imagine a piece of that enormous venomous tentacular would be enough for Duncan to prove his bravery. Incendio! Jó. Lumos. Incendio! Na, némi pénz, az van. Lumos. Jó, de itt volt egy láda, ezt akkor meg kéne előbb. Aha. Ez fájt. Incendio! Értem a dolgot. Fényűző köpeny. Az így néz ki. Úgy nem néznek ki rosszul ezek a köpenyek.
De én maradok az ilyen hagyományosabb külsőnél, talár nélküli külsőnél. Ott volt egy létre még, ha jól láttam. Igen, ide is mutatom úgy is a feladat. Garlic professzorral még nem találkoztunk egyébként. Nos, hát egy újabb töltőképernyő. Na, meg vagyunk. Rebellion. Hűha! Gótikus ruházat. Az igen. Ez elég bosszis. Az igazság, a válba annyira nem tetszik. De a színe jó. Lehet, hogy maradunk az elegáns külsőnél. Ja, megkaptuk ezt a sálat is. Ott van még valami? Ja. Semmi lényeges. Jó. Tényleg a sár? Ja, még nem tudom. Hát amúgy itt a cucc az rengeteg van. Eddig legalábbis. Ott jöttünk föl, hát ez hol vezet? Oh. Fokozhatja az emberek elfogadó képességét, és tényleg így alulról lebeg. Csoda érdekes. Jó. Menjünk itt fönt is egy... Rebellion. Várjunk csak, hát itt... Még van valami. On the kitchen floor with my cousins. Not the same here in the courtyard. A pénz. Ja, mert ide jöttünk. Mert nem ide jöttünk be, de... Rebellion. Leonora. Mi lehet az a... Jé, itt van Garlic professzor. Hát csak így nem csak, hogy keresztül néz rajtunk, de keresztül is sétál. Szóval itt... Rebellion. I'll be weeks from Spintwitch. Itt van valami. Ja, ez csak egy ilyen... Ez csak egy ilyen kis valami. Hoppá! Nem úszni akartam, de így se rossz. There's only one common. Itt szedtem össze az utcokat, nem? Ja nem, ott fönt van egy láda.
Kék bőrkesztyű. Látjátok, lehet itt azért gyűjtögetni ezerrel. Figyelni kell, mert nagyon kevés a hely. Most is már 12 foglalt a 20-ból. Nem csak 20 lehet egyébként, lehet több. Tehát azon nem kell aggódni. Beszorult a sapkám. Jó, ja, még itt benézem. Ja, itt volt a lebegőfás cucc, de itt más nem is volt szerintem. Jó. Akkor itt is ó, itt van. Kiszúrtam. Szövevényes a gyökérzete. Rebellion. I don't think it's anything. Jó, hát nincs messze. Nem szeretem, hogy a FPS-ünk ilyen vacak, de hát most mit csináljunk? Have you found anything to, prove my bravery? Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. No, Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunking for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Thank you for all of your help. No more Puffskein Dunking for me. Jó, nézzük újra. Itt nincs már semmi. Itt sincs. Itt sincs. Itt sincs. Itt sincs. És itt sincs. Ez van. Ahhoz meg gyors utazunk egyet. De amúgy azért jobb sokszor inkább gyalogolni, nem csak a töltőképernyők miatt, hanem azért is, mert akkor lehet szépen használni a útba eső dolgokat, kinyitni ezeket a szekrényeket például, stb. Aki szereti maxolni a játékot, annak jó. Egyébként még csak a kastélyban mozogtunk, tehát hogy ha megnéztétek a térképet, nem tudom néztétek-e, vagy mutattam-e már nektek, de konkrétan van egy hatalmas világ kint, amit bejáratunk, tehát nem csak a kastélyra korlátozódik a játék, ez nagyon fontos. Olyan szinten nem, hogy nagyon messze el lehet menni. Seprűvel lehet repülni, meg ugye vannak ilyen hátasállatok, hipogrif, meg nem jut eszembe annak a lónak a neve, ugye, ami nem látható, csak annak, aki a halált látta, vagy nem tudom, hogy van ez. Na, itt vagyunk. Füge processzor. Megint várnom kell, alszunk egyet a szőnyegen, igen. Ah, there you are. Igen. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student.
I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Jó. Beszéljek Ja, tényleg, ő beszokott szökni a zárót részlegbe, úgyhogy menjünk Sebastianhoz. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Professzionális egyenruha. Az milyen? Hát egyébként most a kettő közül ezt tetszik jobban, nem marad? Mondjuk lehet nem kéne egy vécélampalát egyenruhát csak így magamra venni, de... Valaki itt mozgott alattam, az biztos. Vagy fölöttem. Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Seems he's working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey. A portkey? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Reméljük is. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Mm-hmm. What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try.
Na végre, ez az. Kiábrándító bűbáj. Silent as a grave. Ezt miért nem tudták betenni mondjuk a kontrollra, hogy megnyom és legugol és elrejti magát automatikusan? Ó. Ott egy... Majdnem azt mondtam dementor. Prefektus. Az. Ja. Mintha, hát talán, ja nem, most erre néz. Megint erre néz. Meg vagyunk. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Aye, aye. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Igen, amúgy Mardekárok létére. Is someone there? Is that you, Peeves? Oh. Goodness gracious, what a mess! Jaj. Jaj. That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Jó. Haladunk. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Revelio. Igen, ezt már próbáltam előbb. Jó. Elterelés. Don't let her see you. Ó, de jó, hogy... Jó, várjál. Jó, mert a szellemek látnak minket. Ó. Jaj. Most hát talál, gyorsan le. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. És így ki tudom nyitni, mert nem lát. Trükkös. Na, milyen ez a köpeny? Nézzük meg.
Hát nem annyira jó. Jó, maradjunk így. Na nézzük. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Revelio. Itt is van egy olyan szobor, az kinél volt? Fignél? Valakinek irodájában volt. Most meg kéne itt javítani, gondolom. Who have we here? Sebastian Suller and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. Oh, yeah. Naughty, naughty. You'll get caughty. Peeves, don't you... I'm going to tell. I'm going to tell. I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. How do I know you won't go to the librarian and blame this all on me? Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damn poltergeist got to? Figurát. I know just the spell to repair this armor. Jó, hát talán álcázni már nem kell magam. Repair. Jó. Még egy gyémánthatású talár. Nagyon szereti a... Ja, az magasabb szintű, mint én. Jó. Ja, ellenben. Pálca? Hát ez marad ez. Az természetesebb. Na, menjünk. Revelio. Hoppá, véletlenül duplán nyomtam a Reveliót, azért szikra. Traces of ancient magic. Előbb Must be ezt more to this megnézzük. Ez szemüveg. Én így betűt akartam nyomni, csak mellé nyúltam. Mindenből a legjobbat, mert ha harcra kerül a sor, akkor... Éha. Itt ez kegyetlenül néz ki. Hozzáteszem, ez... Nem ez. Azt a doktornéni... Ez ilyen Heidi Potter, vagy... Nem tudom, valami hasonló. Jó, szóval itt van a őzsi mágia. Aha. Nem vagyok benne biztos, hogy egy könyvet fogunk keresni. Aha, felgyúlnak itt a fáklyák sorban. Egy nagy láda, na. Reneszánsz sokkal. Hát amúgy...
Nem, visszaváltunk varázslókalapra, ez egész jó, bár lehet, hogy lesz ennél még jobb is, de majd... Milyen talár nélkül toljuk, most én úgy döntöttem. Hát de egyébként tényleg mi értelme van a ruhának, ha talárral takarjuk el az egészet? Majd ha esetleg köpeny lesz, még az egy alternatíva, hogy csak köpeny, és mert azt hiszem van olyan is, hogy csak köpeny. Jó, hát ez a töltőképernyő sokat nem árul el nekünk. Itt vagyunk. Jó. Revelia. Aha. Ó, ott egy láda. Kifinomult párbajozó kesztyű. Hát amúgy most már nem tetszik ez a ruha sem, megmondom őszintén. Mindegy, maradhat ez. De igazából az okozza a problémát, hogy beáll szerintem. Amúgy kicsit boszorkányos a stíl. Ajajaj, enemy. Not surprising. Guards at the ready. Mi ez? Ajha. Ja, és generálódik ilyen ősi mágia erő, és akkor az tölt X-el tudjuk használni. Jó, hát ezt most elpazaroltam, úgyhogy ezt lehet nem kellett volna, de mindegy. Jaj. Ott nem van valami. Ó, perfect parryvel vissza tudom ütni a támadásait. Jó, hát nem tölt valami gyorsan az a ott egy láda viszont meg. Ott nincs. De elvezet a ládához? Aha. Ez egy szarkesztyű, oké. Nem lesz elég helyen basszus az inventory-ban. Jó, itt nem látok mást. Rebellion. Van alattam is valami. Honnan jön erre a dolog? Miért? És
Ha ezt most megnyomom. Akkor is lemegy. Érdekes. This must be the way forward. But to where? Nem tudom, de ott is van oldalt is járat. Ott fönt van egyértelműen valami. Wow. Ott lent meg ilyen kockák vannak. Az eltűnt. És itt megjelent egy új. Kockáztattam, mert nem tudtam, mit kell csinálni. De most itt... Oké, ez följött. Oké, ide eljövök, de... Értem. Ez följön ide. És most én azt meglövöm. Nearly there. Best keep my wits about me. Lehet, hogy nem kellett volna ide a processzor nélkül jönni. Jó. A kék az jobb, mint a zöld, elvileg. Úgyhogy a zöld cuccokat megsemmisítjük. Itt nincs. Támadás 19, ez kell. Csak ezt levesszük. De ebből nincs még ilyen köpenyszerű? Még nincs. Viszont ebből több zöld is van. 23, ez 16, ez sokkal jobb, mint az enyém. Ez egy 5-ös vacak. Jó, megsemmisítjük ezt a kéket is, hogy a fene. És van 5 helyünk, hát 5 csak elég lesz. Egy új kalap. Na, szalma kalap. Jobb is, mint amin van. Ja, csak nem tudom felvenni. Lehet, hogy alacsonyabb szinten jöttem ide, mint kellett volna. Ajjaj. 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 Jó. Azok is kellnek. Au. Ja, most már egyszerre 4. Az jó lesz. Jajjaj, tudjál? Tudtam. Na várjunk, mi van akkor, ha én csinálok egy ilyet, hogy ezt megemelem? Az leesett, talán meghalt. Igen, ami leesik, meghal, jó.
It is a book after all. Ez egy könyv, igen. Ki van belőle tépve a közepéről valami. Megint nézzek bele, jó. Amúgy itt is fogunk járni ezen a területen. Úgy rémlik, nem biztos persze, de... Az ősi mágiát használta. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald? Professor Rackham? Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood? Professor McCaw? We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganock, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganock. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Jó. Szóval ő is olyan volt, mint én. Érdekes. Mondjuk az ősi mágiára érzékenyek, ezek szerint bennük később ébredt fel a mágia. Tehát nem 11 évesen még képtelenek használni, és gondolom azért a meghívót ebben a korban kapta a Oxfordba, mert
lehet, hát na. Ő bennük ekkor ébredt föl a mágia. Sebastian! Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. there was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Úgy néz ki, Hogwarts ennyiben hagyta a dolgot. Vagy elindult megkeresni. Lehet, vagy nem tudom. Oké. Ez is jól van. Menjek vissza a füge processzorhoz. Igen, amúgy a fig az fügét jelent, hogyha nem tudtátok, akkor most ezt megtudtátok. Már lehet, ezt már mondtam is. Érdekes. Nagyon érdekes dolgokat tudtunk meg. Ja, megint alszunk egyet a padlón, igen. Ja nem, most nem. Csak meg kellett várnom reggelt. Oh. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail.
My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. Jó. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. And don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Hát el kéne mennem eladni is. Mielőtt bárminek. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. Okay. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Igen, térkép mindenképp. Világ, ja, itt a világ térkép, látjátok? Azért elég nagy területet be lehet majd itt járni. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Jó, persze, mindjárt majd mindent elintézünk, csak idő kérdése. Jó, nem is izélünk, menjünk Roxmortba. Az a fodrászat. Itt a varázslódivat. És akkor oda utazunk. Hát akkor eladogatjuk itt a cuccainkat, aztán megnézzük, hogy hát ha árulnak valamit, ami nagyon jól állna nekünk. Esetleg egy normális kalap, vagy ilyesmi. Meg hát látjátok, a ruháknak van statjuk, főbb statjuk, hogy melyik mit ad. Van, amelyik támadást erősít, van, amelyik védekezést, stb. Ezek mind fontosak a harcban. Ha ezt nem figyeljük, hanem csak magunkra pakolunk random, akkor gyengék leszünk. És lesznek itt azért komoly csatáink. Erre fel kell készülni. Revelio. You're worrying far too much. Nobody's looking at you. Why did you buy me a second pair? I hate these socks. Novelty socks at that price can't be passed up. Be thankful you have I'd rather have no socks than be dancing like this. You're not dancing, you're exercising. Father, why is he... Plenty for your perusal today. Take your time. Come out in the wash, but it hasn't. Someone so dramatic, just like Yes, rendkívüli szalmak alapok még. If I haven't said it before, it's a pleasure doing business with you. Oh, please, can't we take these socks back to Mr. Hill and get me some When normal you pay ones? for your own socks, then you get to choose. Until then, you'll learn to be thrifty and behave. You're starting to cause a scene. Papa, Gyémánthatású találunk már van. Don't be absurd. That woman will say anything to avoid spending her Na, cash. mik vannak itt? Az igen. I'd say that looks as if it was made for you. Az kegyetlenül néz ki. Az se rossz, de esetlen egy kicsit.
I'd say that looks as if it was made for you. Ja, a szürke utazógúnya, az volt már nála. Sima köpenye nincs. I'd say that looks as if it was made for you. Hímzett hétköznapi egyenruha. Ez? Jaj. Jó, hát nem győzött meg. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Prepare it. Nem ezt akartam. Hanem ezt. Itt is itt a szobor, azért mondom, hogy sok helyen ott van. Biztos lesz valami szerepe, vagy nem. Hello there. Please, come in. Let me know. Just because you know Lumos doesn't mean you can't get the lock. Can't imagine how muggles get by without magic. Táncolgatnak itt ezerrel. Na, uff. Akkor hát kezdjük a Roxfortnál. Asztronómia szán semmi, harangtalan semmi, nagy lépcsőház semmi, nagy terem semmi, könyvtár épület semmi. És itt van a párbajklub. Az itt van a déli szányba, óratorony udvar. Ez az. Még egy pár baj szerintem belefér minden esetre. Mostanában elég gyorsan merül a telóm, nem tudom mi történt vele. Na. Akkor először szerintem gyakorlunk egyet. Ez a tüzes mágia se lenne rossz harcban sem szerintem, csak annyira rövid a hatótávja, hogy és magam elé fújok egy tüzet. Szóval elemi általában messzebb van, és messzebbről lövöldöz. A mágia olyan, mint a puskával lövöldöznénk egymásra körülbelül. De hát minden nézőpont kérdése. Na, ez most gyanúsan sokáig gondolkodik. Úgyhogy lehet, hogy most itt komoly bajok is lesznek. Elvileg megy. Minden. Nem biztos, hogy megy. Lehet, hogy itten tényleg nem van fagyva valami. Dolgozik a Hogwarts Legacy.
Csodálatos. Jó, hát egy picit még várunk, de nem sokat, aztán meglátjuk, hogy lesz-e valami, bár gyanítom, hogy ebből nem lesz már semmi. Így is van. Így is van. Nem tudom, miért fagyott le megint. Ja. Ja, itt közben a Discord streamer módban volt, hát ezt jó tudni, hogy a Discord ilyeneket művel. Megpróbáltam újra elindítani. Na, sikerül. Nem tudom, mi van. Ajha, megint nem indult. Úgy néz ki, hogy ilyenkor így előjön neki valami. Úgy lehet, hogy a Discord is befolyásolta a problémát. Ezt jó tudni. Közvetítő mód. És ki van kapcsolva? Örülök, hogy befolyásolja amúgy a Discord mi közvetítésünket, de nyomjuk akkor, nyomjuk. Még egyszer visszalépek, hát legalább elmenteni el kéne, vagy tudjuk, hogy hol tartunk. Sajnálom, hogy ez így alakult, de hát ez van. De mert a Discord tud ilyet elvileg, hogy a közvetítést, és nem indul el. Mi történt itt? Szóval tegnap is jártunk így. Így a vége felé megszakadt, és így ennyi volt. Hát most van kép. Csak eddig van kép. Jó, hát akkor erről ennyit. Majd ezt streamen kívül megpróbálom megjavítani, nem tudom mi történt vele, eddig működött. Továbbra is köszönöm a figyelmeteket. Sziasztok!